Nyerni tudott a hatos pálya a magyar csapaté. Tóth Dávid, Kammerer Zoltán, Kulifai Tamás, Pauman Dániel összeállításban. Mellettünk a hetesen az olimpiai bajnok, fehér orosz négyes, legalábbis hát a fehér oroszok nyerték az olimpiát, de ez nem az a négyes. Igen. Egészen pontosan. És ráadásul nekik nincs is lehetőségük megvédeni a címüket, mert nem szereztek annyi kvótát, hogy négyest ki tudjanak állítani az olimpián. Jelen pillanatban a románoknak sikerült a legjobban a rajt, és ők is vezetnek. Tavaly az Európa-bajnokságén is jól mentek, ott bronzérmet, illetve ezüstérmet szereztek. Mi akkor negyedikek voltunk nagyon minimális különbséggel. A minimális különbség ezúttal is adott. Lehet látni, hogy másfél másodpercen belül 4 hajó 250 méternél, köztük a magyar egység is. Ott van a hatos pályán. Igen, nagyon jól tartjuk a lépést a mezőny, és nagyon sűrű a mezőny. Van még magyar érdekeltség a szerb hajóban, Holpert Ervin, aki nem olyan régen még magyar színekbe versenyzett, de mivel van neki ugye szerb érdekeltsége is a családban, jelen pillanatban szerb válogatottba versenyez. A németek vezetnek, már átvették a vezetést, második a szerb, a román hajó, illetve mi jövünk át harmadiknak jelen pillanatban, jól látom. Így igen, 500 méternél kevesebb, mint 1 másodperc a szerbek. Az első helyen itt, ez szerint a gép szerint, de itt a németek kimaradtak. Hát ez azért elég érdekes mérés így. Nem feltétlenül hihetünk ennek minden egyes esetben, viszont az ténykérdés, hogy a szemünknek hihetünk, és a magyar hajó hatos pályán feltétlenül ott van az élbolyban. Jól mutatja egyébként, én hibáztam, mert a szerbek vezetnek. Tényleg, második helyen itt van pont Holpert Ervin, tényleg ők vezetnek. Mert a hármason mennek a németek, azok mögöttünk vannak. Igen, a románokkal nagyjából egy léptékben a magyar hajó. 750 méternél még mindig szerb előny, és a dánok az egyesről. Holten Paulsen a kulcsfigurájuk, az azért meglepetés lenne, hogyha ők onnan tudnának robbantani. 750 méter után 200-zal mondjuk a cél előtt a harmadik helyen talán a magyar hajó, el kellene indítani a hajrát, és akkor akár még be is érhető az élen haladó kettős. A románok közben, mintha megelőznék a szerbeket, nagyon szépen beleerősítettek, a németek teljesen leszakadtak, és ezért nincsenek is versenyben, még a dobogóért se jönnek közelebb a mieink, de talán már nem lesz elég a célig hátralévő táv, hogy befogják az élen haladó kettőst. Sőt, mi több, ott a szélső pályán a dánok meglepetésként megnyerik az Európa-bajnokságot. Mi a negyedik, vagy majd ötödikek? Ötödik csak a magyar hajó. Visszaesett a végére a magyar csapat, és a dánok micsoda szenzációt onnan a szélső pályáról. Vré, Holtenpausen, Stürz